Modern világunkban gyakran felmerülő kérdés, hogy miután is rohanunk valójában, hogy milyen maradandó értékek szerint rendezzük életünket. A vallások, a filozófiák sokféle választ adnak erre. Napjainkban egyre elterjedtebb Nyugat-Európában is a buddhizmus. A Tibet-Európa Alapítvány iskolai programjai középiskolásoknak és egyetemistáknak adnak életszerű információkat a buddhizmusról, azért, hogy tartós örömet tapasztaljanak, és ne csak idősebbé, de egyre bölcsebbé is váljanak. Mi jut eszedbe a buddhizmusról? Nagyon sokan azt írtátok, hogy életszemlélet, és néhányan azt írtátok, hogy életszemlélet is egy meditáló ember Tibetben, tehát ez azt jelenti, hogy valaki messze, és akkor még valaki azt írta, hogy szertartás. És egyébként igazándiból, hogy a válasz jó vagy rossz, ilyen nincs, de a buddhizmus, hogyha megnézzük, akkor igazándiból ez egy életszemlélet, ugye, ahogy a dolgokat nézzük, mert a Buddhának a fő tanítás végül is arról szól, hogy ahogy a dolgokat látjuk, és hogy ahogy a dolgok vannak, ez a kettő nem ugyanaz. Ez a Tibet-Európa Alapítvány úgynevezett suli projektje, és tulajdonképpen ennek a célja az, hogy hiteles információkat juttassunk el a diákságnak és a fiataloknak a buddhizmusról, mert azt tapasztaltuk, nagyon sok tanár van köztünk, és azt tapasztaltuk, hogy a tankönyvekben megjelenő, és interneten, és különböző forrásokban megjelenő anyagokban a buddhizmusról elég zavaros dolgok jelennek meg, és azt szerettük volna, hogy tiszta és egyértelmű információkat kaphassanak erről a nagyon értékes életszemléletről. A Buddha mindig azt mondta, hogy ne higgyétek, mert egy Buddha mondta, menjetek és ellenőrizitek saját magatok, és legyetek saját magatok ragyogó fénye. Tehát csak azt tudjuk valójában, arra tudunk számítani, amit tudunk ellenőrizni. Tehát ugye ez egy tapasztalat. Ez a program 3 éve működik az alapítványon belül, és az iskolák különböző szintjein szervezünk elsősorban előadásokat, ismeretterjesztő előadásokat. A felsőoktatásban nagyon hatékonyan működünk, ott a főiskolai szakkollégium mellett egyetemi kurzusok is, kreditpontos kurzusok is működnek most már az alapítvány támogatásával, és középiskolákban pedig meghívások alapján előadásokat szervezünk bármely témában, ami a buddhizmushoz kapcsolódik. Nyugat-Európában ez meg egy teljesen bevett szokás. Tehát mivel az etika órák keretében